Klubunk sportigazgatója, Borbély Balázs csapatunk vezetőedzője, és Mikál Skvarka az idei szezon csapatkapitánya. Sácsik, adnám a szót Világi Bálint úrnak, hogy... Szeretnék üdvözölni mindenkit, köszönöm szépen, hogy eljöttek. Pár szóval szeretném jellemezni a múlt szezon végét. Ugye... Azt gondolom, hogy egy sikeres szezon tudhatunk magunk mögött, nagyon hosszú szezon tudhatunk magunk mögött, és nagyon izgalmasat. Az, hogy a vége ilyen szorosra sikeredett, ez sportszakmai részre egy kicsit negatívumnak értékelem. Ilyenkor mindig csak magunkat tudjuk okolni, de én azt gondolom, hogy a végén ez így volt szép, és így kellett lennie. És én azt gondolom, hogy pontosan ilyen fordulatokért, és pontosan ilyen izgalmakért vagyunk mindannyian a futball szerelmesei. Folytatólagosan szeretném tisztázni a jövőbeli célokat, amik azt gondolom, hogy nagyon fontosak. Egy olyan időszak előtt állunk, amikor alázatosnak kell lennünk. Szeretnénk ugye a bennmaradást kitűzni célul, ami nagyon fontos, és ez minden feljutó csapat így gondolkodik. Szeretnénk az, hogy egy stabil keret kialakuljon, szeretnénk az, hogy ugye ez a kicsit viharosabb szezon után egy nyugodt hangulat és egy stabil munkakör tudjon kialakulni a klubon belül. Én azt gondolom, hogy nagyon jó úton haladunk. Továbbá szeretném tisztázni az elmúlt időszak játékos mozgásait, az érkezőket és azokat a játékosokat, akiket talán kölcsön adtunk, vagy távoztak a klubtól. Kezdeném Marco Albionnal. Marco Albion egy albán nemzetiségű jobb hátvéd. A Dynamo Citytől érkezett hozzánk, 23 éves, egy nagyon jó korban lévő, sok potenciállal rendelkező játékos. Azt gondolom, hogy helytáll majd a ránehezedő nehézségek előtt. Eneo Bitri egy 27 éves, nagyon jó korban lévő és így is nagy tapasztalattal rendelkező középhátvéd, egy igazi középhátvéd, egy vérbeli középhátvéd. Magassága is nagyon kellemetlen tud lenni a csatárok számára. Kölcsönjátékban érkezett. Én azt gondolom, hogy az ő tapasztalata és játéka segítségünkre lesz a következő ember. Nagyon sok van benne. Én azt gondolom, hogy mind fizikailag az adottságai nagyon jók, mind pedig játékintelligenciailag. Fiatal játékos, 21 éves játékos, nem szabad elfelejteni ownership előnyeinek. Gavricsot gondolom Magyarországon nem kell bemutatni, a tapasztalata és a tehetsége az megkérdőjelezhetetlen. Én azt gondolom, hogy a Gavrics nagyon sok kellemetlen percet fog okozni az Diósgyőr csapatához távozott egy éves kölcsönjátékra. Én azt gondolom, hogy kikerül a komfortzónájából, és egy nagyon kellemetlen csatárként várjuk őt percei. Ezt itt nem tudtuk biztosítani, így az elegendő játékmennyiséget így eligazolt Kazincz Barcikára. Tuboly Máté a múlt szezonban így készen, azt gondoltuk, hogy készen áll a következő lépésre. Sok szerencsét szeretnénk neki kívánni, a Dázs és Csontos Dominik. Én azt gondolom, hogy egyiket sem kell bemutatni. Azt gondolom, hogy mind a kettő kivette a múlt szezonban a részét, hogy szeretnénk a soraink között látni őket továbbra is. Az akadémiáról profi szerződést, Kulcsár Martin és Décsi Ádám. A
akiben sokat látunk, hasznosak. Sok sikert kívánunk nekik, és remélem, hogy a jövőben, amint látják, a klub sok változáson ment keresztül ez alatt az egy év alatt. A klub életterét szerettük minél gyorsabban és minél nagyobb mértékben átalakítani. Ennek végeredménye is ugye ez a gyönyörű VIP helység, ahol nagy örömömre szolgál, hogy itt tarthatjuk meg az első sajtótájékoztatót. Még nincs 100%-osan elkészülve, de én azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos része magának a klubnak, és egy fontos előrelépés is. Mindezek mellett az akadémia életterét teljesen átalakítottuk, a mellékhelységeket, a folyosókat, az öltözőket. Jelenleg 150 ágyas internát működik ugye a felső részén az épületnek. Itt ugye a bútorzatot, a festést és az ágyakat teljesen kicseréltük. Jelenleg az internát befogadó képességének 90-95%-a ki van használva. Ez egy nagyon fontos lépés az akadémia életében és a diákok komfortjának megnövelésében. Mindezek mellett az A csapat teljes életterét átalakítottuk, az öltözőt, a zuhanyzókat. Igyekszünk behozni azt a fajta struktúrát és azt a fajta filozófiát, amiben hiszünk. Ahogy ki kellene nézni egy klubnak, amilyen rendszerben kell működni egy klubnak, amilyen elhelyezkedés kell pár teremnek, és mind ilyen apró dolognak nagy szerepe van, ezeket minél előbb meg szerettük volna ejteni. Szerencsére ez is elkészült, és ez egy fontos előrelépés a klub életében is. Mindezek mellett ugye az MLS előírásainak igyekszünk eleget tenni a stadion jólétét lehetőleg. A kamerarendszert felújítottuk, az elektronikai rendszert átalakítottuk. Szerencsére minden előírásnak jelenleg megfelelünk, hogy el tudjuk kezdeni a stadionunkban az új szezont. Persze igyekszünk az elvárásokat kicsit túlszárnyalni majd, hogy a szurkolóink minél kényelmesebb környezetben élvezhessék a játékmeccseket, a mérkőzéseket. Mindezek mellett szeretnék pár szavat ejteni a hosszú távú terveinkről. Szeretnénk egy új edzőközpontot létrehozni, amiben előre haladott tárgyalásokban vagyunk a várossal. Az utolsó simítások állnak előttünk. Ez legalább 2-3 új futballpályányi területnek ad majd helyet. Reméljük, hogy ez minél előbb véghez tudjuk vinni, és egy új otthont kaphat az A csapat. Végezetül én azt gondolom, szeretném bemutatni, aki a klubunk új sportigazgatója. Azért esett rá a választás, mivel azt gondoljuk, hogy nagyon nagy szakmai tapasztalattal rendelkezik. Dolgozott, egy át is adnám neki a szót. Köszönöm szépen. Jó napot kívánok. I think Balint already introduced me very well and very detailed in a short period of time. I'm already active in professional football for 15 years. As Balin said, I have experience with Hungarian football because I worked before in Újpest and MTK. I live in Hungary already 10 years. My wife is Hungarian, children are also Hungarian. I'm sorry I don't do the press conference in Hungarian. My Hungarian is not good enough, but I promise in the future I will do it in Hungarian. I have to practice much more, but it will come. Last 3 years I was a sports director of United World, where we had Sheffield United, with who we promoted to the Premier League in the UK. We had Beerschot in Belgium, who promoted also to the Premier League, and Châteauroux in France in the third league. I was contacted 2 weeks ago by the ownership,
They told me about the project, and I was pretty much excited about it for a certain set of reasons. One of all, we have a stable ownership, which is very important. We have an ownership who understands and realizes that we need to approach the club with a project, that we need to introduce a certain philosophy in very different ways, recruitment, football methodology, style of play, all these things we have to develop from the academy towards the first team. I just did my first 3 days. I have a very positive impression of the club. We have all people in the club with a lot of qualities. We work already closely together with the coaching staff. I think if we all look in the same direction, the noses in the same direction, that we can come far in Győr. Győr is a very nice club. 10 years ago, we were champions of Hungary. Last year, we established the promotion from the second to the first league, to NBH. Okay, so I'm excited to work with everybody in the club to establish a good project, and future-wise, to develop the club in all different elements connected to the technical side of football. Az első NB1-es mérkőzése lett. Jó napot kívánok! Hát a kérdésednek az első részére azt tudom felelni, hogy közelebb. Ez vagy ott. Hogy ugye megterveztünk egy 5,5 hetes felkészülést, amit szerencsére meg tudtunk csinálni különösebb problémák nélkül. Ugye a hazai környezetbe készültünk, picit problémát okozott, vagy ilyen extra fejfájást okozott a kellemetlen hőség, és kellemetlen időzőjelbe. Az a júliusi hónap az elég extra meleg volt, de mindent, amit elterveztünk, szerencsére véghez tudtuk vinni. Lekopogom, elkerültek bennünket a komolyabb sérülések, pár két-három napos kis sérülés volt szerencsére, azt tudtuk kezelni. Egy-két betegség volt ugye a felkészülés folyamán, de mondom, a 90%-ra elégedett vagyok a felkészüléssel, vagyis azt, amit véghez tudtunk vinni. Mi volt a kérdésnek a másik fele? Hogy milyen hangulatban készültek az első mérkőzésre? Hát nyilván a hangulat fokozódik, izgatottak vagyunk nyilván. Szerintem nem csak a magam nevében, az egész csapat nevében mondhatom, hogy izgatottan várjuk az első mérkőzésünket az NB1-be. Nagyon örülünk és boldogok vagyunk, hogy most nem az NB2-re készülünk, hanem az NB1-re, úgyhogy én kíváncsian várom, izgatott vagyok, remélem, tudom, hogy a játékosok is. Köszönjük szépen. In the locker room, how do you prepare for the very first game? És Karotól nagyjából ugyanazt kérdeztem, mint Balázstól, hogy milyennek érzi a hangulatot a csapaton belül az első mérkőzésre. Jó napot kívánok! I will be short. I think atmosphere is very good. I think we are ready. We did very good preparation time, good pre-season. I hope and I believe everything will be perfect and start will be also good. And we will show what we did last weekend, and I hope we will improve Eto in short time. That's all. Thank you. Igen, mindezek a dolgok hozzá. Kársa kellünk, hogy jön a Fradi, vagy egy olyan csapat, ahol nagy az érdeklődés. Lehetőség nyílik arra, hogy megnyitják, és még egy apróság. Mindenkinek a saját érdeke a fontos. Ezek után, a kérdések után biztos, hogy fogunk gondolni az asztalra és a konnektorra is. Ez az első dolgom, hogy ez rendben legyen. Visszatérve a szektorhoz, ugye sajnos nem tervezzük a következő szezonban kinyitni a
a mellettünk lévő szektort, mivel ennek vannak mindenféle biztonságtechnikai kockázatai, amit ilyen rövid idő alatt nem tudtunk kiküszöbölni. Azon leszünk, hogy minél előbb, minél több ember tudjunk befogadni a stadionunkba. Egyenlőre hosszú távon azt szeretnénk elérni, hogy stabilan annyi ember jöjjön ki meccsre, amennyit átélhetünk akár a Vasas ellen, és amikor majd az a lelátó Isten adja kicsinek minősül, akkor mindenképpen elkezdünk gőzerővel azon dolgozni, hogy megnyitjuk a másikat is. Köszönöm szépen. Vendégszektor marad a kapu mögött? Vendégszektor egyenlőre marad a kapu mögött, ezt szeretnénk megerősíteni, de hosszú távú tervünk igen az áthelyezése. Következő szezonban még a kapu mögött. Csak a Balástól kérdezni. Egyébként gratulálok. Biztos, hogy van olyan, hogy hallják a szavamat, de az abban is igazat adok, hogy nem vagyok ilyen nagy dumás. Köszönöm szépen, csak